Ma reggel is keményen fagyott, tökéletesek a körülmények a hidegvízi pontyhorgászathoz. Hát hiába no, közelít a tél. Szerinted fogunk valamit, Tomi? Hát én nagyon bízom benne. Hát te is mondtad, az időjárás elég kemény volt így reggel, de bízom benne, hogy azért találunk egy pár szép pikést. Hát nyilván ezért jöttünk, és talán egy közös horgászat során sikerül megbeszélnünk azokat az időszerű pontyhorgászatot érintő kéréseket, amelyek legtöbb horgászt izgatják, módszertől függetlenül. Manapság a nagyhalas féderezés, a bóris pontyhorgászat, a hagyományos ferekező technika, sőt, időnként még az úszós pontyhorgászat is nagyon sok hasonlóságot mutat. Ennek kapcsán egyébként gyakran fejemhez vágják azt, hogy az általam képviselt féder technika az már abszolút nem is hasonlít a féderezéshez. Sőt, hát ezt megkapod te is. Mit mondanak neked, Tomi? Ó, hát szinte minden nap találkozunk ilyennel. Ugye mit csinálunk, az már nem is a klasszikus boilizás, nem is az nagy halas horgászat, hanem sokkal jobban hasonlít a féder módszerhez. Szerinted miért keverednek a különféle módszerek, és miért változik, fejlődik ilyen dinamikusan akár a nagyhalas féderezés, vagy a boilis technika? Szerintem a válasz nagyon egyszerű, Gábor. Azért, mert minden 4 módszer, amit említettél, egy közös célja van. Mindenki pontyot szeretne fogni. Ráadásul minél többet, minél nagyobbat, és minél rövidebb idő alatt mindezt. Meggyőződésem egyébként, hogy az általam preferált nagyhalas féder technikának a sikerének a titka az, hogy rövid idő alatt viszonylag kevés cuccal is sikeresek lehetünk, és nem is akármilyen pontyokat foghatunk vele. Ez így van, Gábor, én is azt látom, hogy a boilis horgászok eszköztára is folyamatosan változik, egyre finomodik, egyre többen használnak apró méretű kicsi csalikat, illetve stickmészeket is, hiszen nincs idejük arra, hogy több napra kiüljenek egy horgásztúrára. Időközben megérkeztünk a tó végéhez, szerintem nincs értelme tovább sétálnunk, mert legfeljebb a kígyós partján kötnénk ki. Mit szólnál hozzá, hogyha itt rápróbálnánk elsőként? Szerintem jó lenne ez a hely, próbáljuk meg, aztán innen haladunk visszafele módszeresen. Ez tökéletes, bár mivel ez egy egyszemélyes hely, én egyel visszább lépek, és akkor így egymástól nem túl távol tudunk szerencsét próbálni. Rendben. Így.
Meg is van az első kapás. Óvatos, tipikus késő őszi téli kapással jelentkezett. Egy pár óvatos csippanás, mert tudtam, hogy már rajta van. Szépen elment balra, Gábor fele, megpróbálom óvatosan visszahúzni. Tomi, ez gyors volt. Úgy néz ki, szerencsénk van a helyválasztással. Talán beletenyereltünk. És szakma pontymatlatot gyorsan, jó? Oké, köszönöm. Ahhoz képest, hogy milyen hideg a víz, meglehetősen jól küzd. Kis morcos. Azaz. Gyönyörű halkezdésnek. Gratulálok, Tomi. Köszönöm szépen. Hú. Tomi, Látom. másik. Azaz. Tomi, nagyon beletenyereltél. Eltaláltam a helyeket. Ő is megvan. Aha. Szépen oldalazik ő is. Nem lesz rosszabb hal. Az igen. Ő viszont egy túloldalra. Hú, hát biztos jó hal lesz. Egy pikkes, után egy tükrös. Ez nem túl gyakori itt. Nem jellemző. Különleges példánynak számít. Gyönyörű hal. Fú, ez is megvan. 2 hal, 20 kiló. Jó napot kívánok! Azt a mindenségét. Álomkezdés. Öcsém, ilyet. Gratulálok, Tomi. Köszönöm szépen. Be kell segítsek a hal fölemelésével. Te azt a csúnya nagy tőpontyot fogod. Tényleg az a csúnya nagy tükörponty. Ez igen. Hidegvízű horgászatok során döntő szerepe van helyválasztásnak. Hát, hogy ebbe beletenyereltél elsőre, ez hihetetlen. Nagyon komoly. 2 gyönyörű halat tudunk indítani, Gábor. Hát, ez fantasztikus. Remélem, még sok társuk követi őket. Induljatok szépen, úgy. Azaz. Tomi, állj! Nem arról volt szó, hogy keresi horgászattal több helyet végigpróbálva megyünk horgászni, és tovább állunk innen? Dehogy nem, de hát ha itt vannak halak, én itt nem hagyom ezt a helyet, Gabi. Gondoltam, hogy most innen 6 ökölre se bírnálak téged elhúzni. Kizárt. Készítettünk egy felmérést, amelyből kiderül, hogy a horgászoknak több mint a fele maximum 20 napot tud a vízparton tölteni. Ráadásul ezek is főként a munkaidő után 3-4 órát, illetve a hétvégenként egy-egy napot jelentenek. Teljesen természetes, hogy ők előnyben részesítik azokat az intenzíven telepített, nagy halsűrűségű tavakat, ahol sokkal nagyobb eséllyel vehetik üldözőbe kedvenceinket, mint mondjuk egy vadvizen. Szerintem teljesen rendben van ez így, sőt az is mindegy, hogy milyen módszerű üldözzük a halakat. Van, aki a fédeltechnikát kedveli jobban, van, aki a boilist. A lényeg az, hogy jól érezzük magunkat a vízparton. Bevallom őszintén, én is idén csupán néhány hosszabb horgásztúrán voltam, a többi az ilyen jellegű rapid peca volt, mindent most is művelünk. Ugyanaz, mint amit te is szeretsz, rövid, gyors horgászat, csak az én módszeremmel. Több mint 10 éve dolgozunk együtt Tomival, gyakorta horgászunk együtt, de viszont erről közös film még soha nem készült. Elsőként ezt szeretnénk most ebben a filmben pótolni, miközben számos hasznos hidegvízi praktikát is be kívánunk mutatni.
Illetve az sem titok, hogy felszínre kerülnek olyan 2018-as újdonságok, amelyek biztosra veszem, hogy nagyon sok horgásznak nyújtanak majd nem hétköznapi élményeket, még akár egészen rövid idejű horgászatok során is. De durva! Hallott, Tomi? Ha reggel nekem valaki azt mondja, hogy 4 dobásból 3 pont jön. Ebben az időszakban? Hát megmosolyogtam volna. Igen. Ja, de várjál, még a 4. bot az érintetlen. Nem vagy fáradt, csak hát közben az is elsül. De nézd meg, Gábor, hogy tudják a halak. Amit én akasztok meg, az te felé úszik, amit te akasztasz meg, az én felé úszik. Próbáltalak elcsorogatni onnan. menjünk másik helyre, de... Esélytelen. Nagyon jól eltaláltuk elsőre, tegyük hozzá egy nagyon ritka pillanat. Használjuk ki a horgászhely nyújtott lehetőségeket. Igen, abszolút egyetértek ezzel. Igen, mert mindannyian tudjuk azt, hogy a legjobb etetőanyag, a legjobb csali, a legjobb felszerelés, a legjobb stratégia mit sem ér. Ha nincs a közelben hal. És ez ugye hideg vízben, ez nagyon-nagyon felértékelődik, mert a hal nem sokat mozog. Így van, nagyon kicsi a távolságot egy nap alatt megtesznek, és így nincs más hátra, nekünk kell megtalálni őket, hogy szeretnénk közülük egy párat megfogni. Igen, ezt ugye megtapasztaltuk közösen, hogy akár a legkisebb tóban is hogy el tud bújni a hal, nem? Így van, szinte nem is lenne ott benne, de ott van, az csak meg kell találni bizony. Viszont, hogyha megvan a hal, akkor ehhez azért olyan csalit, olyan etetőanyagot, amit abban időszakban szívesen fogyaszt, így igaz, van. Olyat kell felkínálnunk. Tükörponty vagy tőponty? Tükörponty. Nyert. De ebből van kevesebb? Általában igen, de valamiért úgy látom, most ezt a csapatot találtuk meg. Ó, gyönyörűséges hal ez is. Gyere csak szépen. Az igen. Helyi szabályoknak megfelelően kizárólag szakál nélküli horgot szabad használni. Félelmetes, hogy ezek a kicsi horgok, amelyek minden ellenállás nélkül könnyedén kicsúsztathatók, mégis milyen jól tartják ezeket a nagy pontyokat. Ez mindössze egy 12-es gamakacsú RX BL típusú horog, és mellette egy 8 mm-es kis pop-up golyócska volt. Jól látszik, hogy ez a ponty már jó néhány szó volt horgon, és sajnos nem olyan kíméletesen bántak vele, mint mi. Nem olyan kisméretű horgot használtak, mint amilyen a mi végszerékeinken található. Ez is jelzi, hogy milyen nagy nyomásnak van kitéve ez a tó és a halállománya. Folyamatosan szinte minden nap horgásznak ezekre a gyönyörű pontyokra, amelyeket egyre nehezebb horogra csalni. Minden trükköt, minden raffinériát be kell vetni. Tehát látszólag egy diadalmenet, ami eddig velünk történt, de azért tudjuk jól, véletlenek nincsenek. Jelenleg egy mindkettőnk által kedvelt vízterületen horgászunk, ez nem más, mint az Akasztói Horgászpark. Nagyon meg kell gondolni, hogy az ember mennyi felszerelés hoz magával, de ezen a köves úton, mire végér, bizony már minden kilónak nagyon komoly súlya lesz. Nem hogy befelé, hát még utána kifelé. Mielőtt bemutatnám, hogy én mennyi felszerelést hoztam magammal, Gábor, kérlek, mutasd be, hogy te mivel készültél. Hát a legnagyobb kihívást egyébként megmondom őszintén az jelentette, hogy ilyen minimálisra leredukáljam azt a felszerelést, amivel itt horgászni fogok. Bármilyen hihetetlen, ebben az 1,16 literes vödörben szinte minden elfért. Már is megmutatom. Ugye ebben van egy, nevezzük csalizó betétnek, egy csalizó tálkának. Ebben elfértek a megkötött előkéim, a tartalék horgok, olló, sőt vannak itt még tartalék kosarak, és az a kevéske csali, amit használok. Az extra csalizás, illetve aromásítás érdekében még hoztam magam üres kis dobozkát, ha szükségeltetne. Tehát tulajdonképpen ebben elfér minden. Egy fontos kellékről ne feledkezzünk meg, a sebb fertőtlenítőről. A vödörnek az alsó részében pedig az a minimális csali, illetve eredetőanyag mennyiség, amit használok, erre a rapid pecára, az is bőven elfért. Ez nem más, mint 2 mikrometód feed pellet újdonság, az egyik fagyos ponty, a másik pedig a brutáliver. Ez kifejezetten a nagyhalas horgászatokhoz lett kifejlesztve, a metódpecához, és hoztam magammal még fél zacskó bekevert Maximum Green etetőanyagot. Íme. A vödörben van még CSL Tuning hidegvízi aroma, a már használt csalik, és egy kis ivóvíz.
2 darab fédelbotot, a bottartót és a merítőhálót pedig kézben hoztam. Ez a minimál cucc is jelzi azt egyébként, hogy gyakorta túl gondoljuk, túl bonyolítjuk. Nincs szükség többre egy ilyen hidegvízi horgászathoz. Sőt, biztos veszem, hogy egyébként még ebből is fog maradni, még ez is soknak fog a nap végre bizonyulni. Nézzük, Tomi, te mit hoztál magaddal? Hát, mint látod, ez ennyi. Én a kedvenc csatornámról már korábban forgattunk filmet is, oda szoktam járni ennyi horgászcuccal. Ez a hátizsák, ez szinte mindent bevesz, amire szükségem van. A 2 bot, illetve a kapásjelző és a merítőszeg. Csupán ennyi felszerelést hozok magammal egy ilyen horgászatra. Ezt kényelmesen el tudom vinni kézben, nem okoz gondot a cipelése sem. Hát ez nekem a hihetetlen kategória, mert amikor voltunk, emlékszel, Harsányban közös boris horgászaton, akkor a Fiat Ducatot kompletten megpakoltuk. Jó, oké, akkor pár napra mentünk, de hát az a cucc mennyiség ehhez képest Elenyésző, nem? Hát ez semmi, és lám mégis hatékonyan, tényleg a módszerre koncentráltan össze lehet itt is pakolni mindent. Ez pontosan így van. Te felső részében a csalikat helyeztem el, illetve a seppeltőtlenítőt, meg az előkötött horgok kaptak még helyet. Ha lejjebb menjünk egy fakkal... Milyen mély rész van itt, hallod? Itt aztán befér minden tényleg. Rengeteg dolgot el lehet bele pakolni. Én egy kis plusz kaját tettem bele, magamnak, illetve a halatnak is, illetve egy-két tartalékfelszerelés. Ennyi bőven elegendő. Szerintem is. A következő. Azaz. Reggel 2 csalival kezdtem. Az egyiken a Blendex Popából a fokhagymás mandulás, az zöldögűző ízvilágot választottam. Nekem ez hideg vízben jól szokott működni. A második pedig a klasszikus, a Squid Octopus, azaz tintahal. Szépen lassan húzom csak a halat. Van időm, van helyem, ki kell élvezni a horgászat minden pillanatát. Ki tudja, mikor fagynak be megint legközelebb a vizek, és aztán jön a hosszú kényszerpihenő. Egy szép pikkelyes. Hát Tomi, a hócipőm ki van veled. Tomi, ez nagyon komoly hal. Nagyon nagy. Talán az eddig legnagyobb. Itt közelebb. Azaz. Ez igen. Gyönyörű hal. Gyere, komán! Belőle is egy mozdulattal kibírom fordítani a szakán nélküli horgot, így a kis szerelékem. Úgy néz ki ebben az időszakban, ezek a dupla színű kombinált ízű csalik egyszerűen verhetetlenek. Az év bármely szakában elfogadnák egy olyan horgászatot, ahol ilyen halakat tartok a kezemben. Gyors fotó, és már engedem is vissza. Elérkezett az ideje, hogy bemutassuk azokat a csalikat, amelyekkel sikerült már ezt a sok szép pontot megfognunk. Ez nem más, mint a Haldoradó Blendex Pop-up csalik. Különösen büszkék vagyunk erre a termékcsaládra, hiszen ezt közösen Tamással fejlesztettük ki. Mennyi ideig dolgozunk rajta? Második, harmadik éve? Hát közel 3, igen. Igen, látszólag egyszerű, de valójában rendkívül összetett és sokrétű munka után nyerték el végleges formájukat. Mindenki beleadta több évtizedes pontyos tudását, hogy a lehető legjobb végeredményt érjük el. Nagyon feltűnő a csaliknak a színezete, de az sem egy markáns színt jelent, hanem 2 különböző, egymástól akár elütő színezet is lehet, de a 2 együtt, kiegészítve egy olyan különleges színkombinációt hoz létre, amellyel a halak a legritkább esetben találkozhatnak csak. Egyébként maga a Blendex márkanév is, a blend, azaz a kevert szóból ered. A megfelelő színkombinációk mellett legalább ugyanolyan fontos a különböző jó minőségű aromák kiválasztása. Mi legalább 30-40 aromát próbáltunk, mire eljutottunk odáig, leszűkítettük arra a 8-ra a palettát, ami belekerülhettek a csaliainkba. De ugye ezek sem önálló aromák, hanem ezek is kevert aromák, hiszen minden egyes termékünk dupla ízesítést, dupla aromázást kapott. Így van, 2 aromából áll, és nagyon fontos, hogy ezeknek az arányait kellett kikésedeznünk a tesztek folyamán. Igen, ez egy nagyon fontos és hangsúlyos, hogy hogyan passzolnak úgy egymás mellett, hogy nem hogy agyonütnék, hanem kiegészítik és hangsúlyozzák. Sőt, egymást erősítik. Így bizony.
de ugye a Rapid pecáknál még ezt az aromahatást tovább fokozhatjuk a dobozkában található külön aromakoncentrátummal. Hogyha ebből csepegtetünk a csalikra, vagy pedig az eredetőkosaras vagy a stickmixes keverékünkre, akkor a hatás megsokszorozódik. Ez így van. Nem beszéltünk még a csalik méretéről, pedig ez is egy nagyon fontos információ. Látszólag ez a 4 csali pont azonos a másik 4 csalival, csak a kettő között méretben van eltérés. Gondoltunk a metódféder horgászokra, és gondoltunk a nagyponty horgászokra. A metódféder horgászathoz 8 és 10 mm-es méretben kínáljuk, míg a nagyponty horgászoknak 12 és 14 mm-es méretben. Így garantáltan mindenki megtalálja a módszeréhez illő méretű és megfelelő felhajtóerővel bíró csalit. Azta! De jó botgorívítós kapás! Amikor ilyen lassan, komótosan úszik, fú, a szívem nagyokat dobban. Ez nem bébihal. Mi helyzet, Gábor, merre jár a következő pontyunk? Most elment szépen balra. Aha, Udvarias volt, tudta, hogy nem szabad összeakadni veled. Nem akarom elkiabálni, az előző has sem volt kicsi, de ez lényegesen nagyobbnak ígérkezik. Nem is van érzésem, majd egy darabosabb halat fog jelenteni. Aha, ott jön. Itt van. Ez egy gyönyörű tőponty. Hihetetlen milyen erő van még a késő időszakban és a halakban még. Ez a másik végszelékre jött. Melyik csajra? Ez az ananász és banán Blendex pop-up volt. Aha. Gyere egy kicsit közelebb. Alig fér bele. 10 kilóig van hitelesítve, de lehet, hogy erre föle van. Hát én nekem nagyon gyanús. Nézd meg, megfogom, megpöccintem, és kész. Ennyi volt a kiakasztás horognak. Szinte az ember nem is hiszi el, hogy ezt megtartotta és menet közben nem ment el. Itt van ez a többször kifogott öreg rutinos ponty. Sok mindent megélt már, de lám, a sok finomságnak, amit kínálunk nekik, nem bír felenállni. Ő sem. Gyönyörű példány. Mi félkész munkát nem végzünk, és konkrét, további hasznos információk nélkül nem engedjük el a horgászainkat. Jelen esetben szeretnénk bemutatni azt, hogy nekünk milyen végszelékekkel és milyen konkrét horogtípusokkal váltak be ezek a csalik, hogy ezt a hatást tudjuk elérni, mint amit az akváriumban most látunk. Akkor lesz a legtöbb kapásunk, hogyha a mederfenéken, illetve hát az eredetőanyag környékén így módon helyezkednek el a csaljaink. Hogyha túlságosan kisméretű horoggal és csalitüskével ellátva kínáljuk fel őket, akkor a teljes előke hozban fellebegnek. Nem jó. Ha túlságosan nagyméretű és nehéz horgot használunk, amely lent tartja, lesúlyozza a csalinkat, az megint csak nem jó. A 12 mm-es csalihoz nekem a Gamakatsu Specialist RX BL 10-es méretű horga vált be, 10-es méretű normál csalitüske használata mellett. Erre tűztem fel a csalit. Míg a kisebb 8 mm-es pop-up csalihoz elegendő ugyanebből a horogtípusból a 12-es, viszont itt a csalitüske maximum 7 mm-es legyen. Megtörtént a helycsere, a kisméretű csalikat felváltották a nagyobb méretű testvéreik a Blendex pop-upokból, ami jelen esetemben 12, illetve 14 mm-es méretet jelentenek. A kisebb méretű, azaz 12 mm-es csalihoz 8-as Gardner Muga szakál nélküli horgot használok. Ehhez tettem egy 10 mm-es Germári csalitüskét, míg a nagyobb mérethez egy 6-os, szintén Gardner Muga szakál nélküli horgot 15 mm-es Germári csalitüskével. Ezzel állnak ilyen tökéletes módon. Ez a Germári csalitüske nagyon leegyszerűsíti a csalizást, fantasztikus megoldás.
egy mozzanattal fel tudom csalizni, nem szükséges hozzá se stopper, se fűzőtű, főleg ebben a téli időszakban mennyivel könnyebb így csalizni, és horokszárán pedig a csajtőske könnyedén tud mozogni. Én nagyon szeretem. Mindig komoly dilemmát okoz, hogy mi a megfelelő méretű csali. Tamás közepes, illetve nagy méretű 12 és 14 mm átmérőjű popápolyócskákkal fogja halakat. Az én készletemben 8 és 10 mm-es golyócska található, és eddig bizony a nagyobb 10 mm-es golyó volt a fogósabb ezen a víztületem. Persze ez napközben még változhat, de úgy néz ki jelen pillanatban, hogy kell nekik a nagyobb felhajtóerővel bíró, nagyobb méretű falat. Mondhatnánk, hogy véletlen, de most már ez hanyadik, talán az 5. hal. És 5-ből 4 nagyobb méretű csaliga jött. Nagyon sokat dilemmáztam azon, hogy mi a megfelelő felszerelés ide, mert ugye itt azért a túlpart az közel 90 méter, és ezt hajszál pontosan meg kell dobni oly módon, hogy a parttól maximum 2 méter távolságba esett le a végszelék, de úgy tűnik, hogy minél közelebb van a nádcsomóhoz, vagy a nádfalhoz, annál előbb érkezik a kapás. Nem hajlandók a halak a nád mellől elmozdulni, úgy néz ki, ez is egyfajta védelmet és biztonságot nyújt számukra. Tökéletes társ ebben a 3,90 m Longcast Feederbot, amelyel persze a szűkebb részeken kisebbet is lehet dobni, de a nagyobb méretű halakhoz és a pontos, precíz dobásokhoz kiváló társ. Aha, közelbe ért? Nem akár mekkorám. Az igen. Nézd csak, még a csalit is visszahozta. Gyerekek. Itt most látszódik legalább, hogy az ananász banán. Úgy látom, hogy hozzá jobb lesz a nagyobb méretű merítőfej. Goma, kezdek utolérni. Próbálkozol. Nézd meg, milyen tökéletes akadás. Igen. És ahhoz képest tényleg egy mozzattal kitoltak, aztán a halszájából horgot. Hallod, a mi horgunk az szinte nyom nélkül vehető ki. Milyen horgot használnak, amivel ilyen csúnyán szétcsapják halak száját? Hát valószínűleg hatalmas szakállas horog, és nem megfelelő fárasztási technika. Annyira sajnálom ezekre a gyönyörű halakat, amikor nem megfelelő módon bánnak velük. Tomi, emlékszel, mi volt az eredeti koncepciónk? Persze, hogy emlékszem, Gábor, megkeresni a pontyokat, és ha sikerült megtalálni őket, akkor ott megfogni. És ez a vártnál is gyorsabban sikerült, hiszen már az első 2 helyen ilyen csodálatos halakat tudtunk fogni. Akkor szerinted ezek után van értelme bárhova máshova elmennünk, még akkor is, hogyha a keresőhorgászatot terveztünk? Én nem mennék el, Gábor, bár nem minden dobás ad halat, én úgy érzem, még bőven van mit keresnünk itt. Jóból nem kell sok. A mai horgászat is nagyon jó példa arra, hogy ebben az időjárásban egyszerűen már nincsen szükség nagy mennyiségű csalogatóanyagra. Nekem mindösszesen ez ennyi. Ezzel próbálom a horgomhoz irányítani a pontyokat, és megfogni őket. Nem tudom, hogyan készítem én ezt el. Az egésznek az alapja a Hadrado Record Carp Stick Mix, fűszeres vörös máj. Ezt fogom keverni, folyékony adalékkal, ez pedig a spéci additív. Ez a legtartalmasabb betetőanyagunk, amely nem is etetőanyag, hanem stick mix. Ugye a kettő között a fő különbség, hogy ez 100%-ban így szárazon is süllyed. Még az etetőanyaghoz ugye vizet kell keverni ahhoz, hogy használni tudjuk. Ráadásul ez nagy mennyiségben tartalmaz különböző pelletek őrleményeit is, illetve egész formában is. Ezt így már önmagában is belebírnám tölteni a PVA hálóba, hiszen ahogy említettem is, minden szemcsészete jól süllyed, viszont én még szeretném a hatását fokozni, és teszek bele egy spéci additív folyékony májat. Mielőtt bekeverném, hadd mutassam be a spéci additív termékcsalád többi tagját is, amely Hadrado 2018-as új terméke, amely önmagában így ránézésre úgy tűnt, hogy egy aroma, de nem az. Ezek mindegyike nagy tisztaságú, növényi és állati eredetű kivonatokat tartalmaz, amely bizonyítottan nagy hatással van a pontyokra. A 4 kivonat, amellyel a termékcsalád indul, mert valószínűleg hamarosan újabb tagokkal fog bővülni, az nem más, mint a kukoricatej, folyékony máj, fokhagyma, és a legdurvább a csípős paprika kivonat.
Én ebből azért döntöttem a májas mellett a keverékemhez, mert egyszerűen ez ebben az időszakban egy igazi nagy halmágnes. Ennek a fő oka, hogy a máj olyan ásványanyagokat, vitaminokat tartalmaz, amelyre egyszerűen szüksége van a pontyoknak ebben az időszakban. Azt a mindenit, ez nagyon erős, igazi májkrémes kenyér illata van. Ennyi pont elegendő is hozzá. Két fontos információ, ami szerintem még nagyon hasznos. Az egyik az, hogy az additívből nem kell sok. A másik, hogy 100%-ig a család minden tagja PVA barát. Kész is, lehet PVA-ba tölteni. Mindig a dobótávolság függvényében választom meg a mennyiséget. Nem kell bele túl sok. Most szeretnék vele egészen nagyot is dobni. Tömörítem az anyagot. Nagyon fontos. Így lesz megfelelő állagú a hurkám. Ha ez megvan, kitolom, és elkötöm a végét. Felesleget elvágom, és bevetésre kész a stick mix rudacskám. Itt van az én kis stick mix kupacom, melynek, mint ahogy mondtam is, minden része 100%-ban süllyed. Annak közepén kikerülhetetlenül a kikönnyített csalim. Kell ennél hatékonyabb módszer? Na, azt valami erős kötődést érez a szembe lévő náthalhoz. De szép pacakos hallod. Jól működik a stick mixes keresőpontyhorgászat. Ilyen fantasztikus halakat ad. A nagyhalas metodféder horgászatok során, illetve amikor az átlagostól több időt kell várni a kapásra, nekem különösen bevált az, amikor a kosárba nem egyfajta gyors oldódású keverék kerül, hanem két különböző. Természetesen elsőként a csalit kell feltűzni a csalitüskére, elegendő a kisebb 8 mm-es ebből. Szándékosan nem helyezem bele a csalit a töltőszerszámba, megmerítem pelettel, így színültig, és ebbe belenyomom a kosarat. Szükség van egy kevéske gyors oldódású etetőanyagra, ez a Maximum Green, viszont ekkor már a csalit bele kell helyezni a töltőszerszámba, és ebből az etetőanyagból egy kevéskét helyezek a töltőszerszám alsó részébe. Pont annyit, hogy elfedje a csalit. A töltőszerszámot igénybe véve újfent lenyomom a kosarat, és így módon kerül a csali a legjobb pozícióba, miközben egyébként ezzel a módszerrel még a kisebb, sérülékenyebb csalik is gond nélkül felkínálhatók, elkerülve esetlegesen a kosárnak a bordáit. A csalogató hatást kevéske aromával még tovább fokozom. Fontos jellemzője az így megtöltött kosárnak, hogy a távoli lendületes dobásokat is bírja annak tartalma, a vízbeérkezés után viszont a finom szerencsés etetőanyag viszonylag gyorsan leválik róla, szabaddá téve a csalit, míg az alatta található peletcemek a lassabb oldódásukkal megvárják a később érkező termetes halat is.
Másik. Ho. Tomi, segíts már vicces. Ez igen. Bár ez is ritka, amikor így ilyen rövid időn belül mind a két fékszeli gazdára talál. Bár nálad volt így az első két halnál. Igen. Tiéd merre tart? Most a sarkot vette célba. Akkor jó, az enyém az balra úszik. A mi példánk a legjobb példa arra, hogy a modern csalikkal, megfelelő végszelékkel, módszerrel tulajdonképpen egész évben vízhőmérséklettől, időjárástól, fronttól függetlenül mindig lehet halat fogni. Ez pontosan így van. Szinte kis túlzással elmondhatjuk, hogy semmi jelentőség annak, hogy milyen időjárás van. Hát ilyen horgászatban, mivel most van részünk, hát nyáron gyakorta nincs ilyen, nem? Bármikor kiegyeznék vele. Hát ez fantasztikus. Cseréljünk helyet, Tomi, mert halak is helyet cseréltek. Igen, ez így X. Ez egy szép nagy X lett így. Annyira bennem van egyébként, hogy gyerekkoromban, amikor pontyra horgáztam szeptemberben, már az is meg voltak botránkozva, hogy szeptemberben pontyot fogni, hogyan lehet. Ó, lehetetlen küldetésnek tűnt akkor. Most meg ugye alapvetően mi látszódik, pontyot csak két időszak között lehet megfogni. Január 1 és december 31 között, már hogyha megfelelő a csalogatóanyag és megfelelő minden egyéb más. Ja, és ha persze nincs befagyva a víz. Nem, Gábor, mai világban már ez sem számít. Bár ez is igaz. Készítettem már légről filmet. Igen. Ez egy kicsit jobb játékos. Figyelj, ügyesen megoldjuk. Jobb kézzel fárasztok, bal kézzel meg szákolok. Oké. Te halad megvan. Köszönöm. Szerintem vidd ki a partra, biztonságos, és akkor... Segítek a tiédben utána. Egy tükörpont. De nem az aprójából. Azaz. Fú. Ez igen. Azt a szentséget. Szépen elterveztük a mai napot, de mint mindig a forgatókönyvet a halak és az élet írta. Úgy gondolom, hogy ettől szebb befejezése ennek a horgásznapnak nem is lehetne. 2 gyönyörű ponttyal kezdtünk. 2 gyönyörű ponttyal fejezzük be. Így van. Egy nagyon hasznos és eredményes horgásznapot tudhatunk magunk mögött, röviden ezt összegezzük. Tomi, neked mely csalogatanyagok és csalik működtek a legjobban? Hát csalogatanyagból nem nagy választékkal készültem. Én feltettem ezt a mai napot a fűszeres vörös májszték mixre, nekem a hideg vizekben általában ez az ízvilág működik a legjobban. Úgy gondoltam, ma se lesz ez másképp. Ehhez kevertem a spéci additívet, szintén májas ízben. Úgy néz ki, a halak visszaigazolták, egész nap jól működött. Csaliban én is variáltam egy kicsit, de nekem talán magasan a fokhagymás és mandulás keverék, ahogy mi hívjuk, ördögűző vált be a legjobban. Nekem ez a csali adta a legtöbb halat. És neked, Gábor? Én 2 fajta mikrometód fit pelettel és egy eredetanyag keverékkel készültem a lacskáknak. Hát nagyon leegyszerűsítve, érdekes módon nekem is ez a májas vonal működött torony magasan a legjobban. A Brutal Liver mikrometód fit pelet adta a legtöbb halat. Úgy tűnik, hogy ezekre a nagyhalas tavakon ezek a májas dolgok a hideg vízben nagyon hatékonynak bizonyulnak, de nézd meg, a legmegdöbbentőbb, hogy mindössze fél doboznyi mennyiség fogyott el egy egész napos, igaz, rövid horgásznap során. Ennyi is elegendő volt ahhoz, hogy ezeket a csodálatos nagypontyokat sikerüljön horogra csalni. A csalik közül pedig egyértelműen az ananász-banán ízesítésű, lila és sárga színkombinációjú adta a legtöbb gyönyörű kapitális pontyot a mai nap folyamán. Én úgy hiszem, Tomi, hogy a mai horgásznap volt a legjobb bizonyíték arra, hogy a 2 különböző horgászmódszer tökéletesen megfér egymás mellett. Ugye semmiféle rivalizálás nem volt most itt közöttünk, nem is volt győztes vagy vesztes, hiszen szinte mind a ketten azonos mennyiségű és hasonló méretű halakat fogtunk. Viszont nagyon sokat lehet így közösen egy horgásznapon egymástól tanulni, és a közösen megszerzett tudástapasztalatot átadva biztosan vesszük azt, hogy a kedves nézők is nagyon sok hasznos, érdekes dolgot találnak ebben, amit a saját horgászatukba is be tudnak építeni. De mi a lényeg? Teljesen mindegy, hogy féderbottal vagy bolisbottal próbálkoznak. Élvezzék a horgászatot, és sok szép halat fogjanak. Köszönöm a horgásznapot! Én köszönöm. Lesz ennek még folytatása? Úgy legyen.